Így kezdődött, szerintünk ez 11-es volt, először nem értettük, hogy miért rohan oda be a játékvezető, de bizony mert ez a kert a szöglet, után Torgere Sándor szépen lebirkózta. Ez így van, tehát hiába mondjuk azt, hogy szabad-e vagy kell-e ilyenért büntetőt ítélni, ez nagyon rosszul lett kivitelezve, nem tudok más mondani. Ilyet nem szabad csinálni a játékvezető óra előtt. Annyira egyértelmű, tehát itt azért jól lehet látni, átölelő, nyakádál fogva is egyszerűen elmegy. Ne felejtjük el, a játékvezetőnek ilyenkor is van ellenőre, Sanyi? Van, de nem az a lényeg egyébként, tehát nincsenek jelentősége, hogy ellenőr vagy nem ellenőr, ezt mindent befújják ezt a büntetőt. Minden esetre Podolski utána bevágta a büntetét, 5. percben már 1-0 volt, itt a második félidő így kezdődött, egy szerzett vagy elveszített labda inkább? Elveszített. Nézzük, Dzsudzsák azonnal lő, mellé megy, de szép próbálkozás. Igen, hát rendkívül felületen nagy képen játszottak már időnként a németek túlságosan magabiztosan is, és ezt használtak Balázs ügyesen. Figyeljük, ott jön föl Boateng, aki az előbb picit nagy képűsködött, és Kakao, ha ez bemegy, nagyon látványos gól. Szép volt technikailag, ahogy megpróbálta behúzni ott hátulsarokkal, nyomoztuk ezt a lehetőséget, szép megoldás volt. Na most majd tessenek figyelni, egy elveszett labda, és hát amiért nem a meccs magyar játékosa lett Király Gábor, az ez. Mert ebben jócskán benne volt szerintem. Hát először is itt nézzük meg, egy labdavesztés után átszaladnak rajtunk, 3-2 ellen van egy szituáció. Itt valóban gólszerző hosszan szöktetett, itt Király Gabi azt hitte, hogy eléri, de hát emlékezzünk, hogy Ibrahimović is a hosszú csápos lábaival, csápjaival lőtte a gólt ellenünk, és itt is szerintem Gábor elbizonytalanodott. Bár jól gondolta az, hogy ha lábbal próbálkozik, eléri a labdát, de hát ugye Gomeznek hosszabb volt a lába és megelődött. Úgyhogy ez nagyon furcsa gól volt, de hát sajnos megkaptuk. Hát az a poén, hogy a labdás játékos gyorsabb volt, mint a miénk labda nélkül. Tárcolattak rajtunk. Igen, tehát a maga támadás az szörnyű volt. Aztán 3 perccel később jön a kegyelem döfés. Itt most Kakao az, aki mindenkit ott hagy először. Makakas, ugyanaz, hát két védő közül kilépett, ott hagyta, tehát labdával gyorsabb volt, mint a két védő. Hát ez nincs miről beszélni. Ez hihetetlen. Nézzük meg ezt a rendezetlenséget. Hát akkor leütközöm, kapok egy sárgalapot, eljárom. Még annyira, arra sem volt ideje. Valahogy, tehát nem tudom tőle. Erről mondjuk én szerintem Király nem tettet. Nem. Elhúzta mellette, kiszolgáltatott helyzetben volna a kapus. Aztán nézzük a 84. percben egyébként ezúttal is remek produkciót nyújtott Marin. Nézzék, kés a vajban úgy megy, még most sincs vége, egy óriási lehetőség lett volna ez is. De itt is hogy szerzett labdát? Szóval én elfogadom, hogy a kapitánynak vannak jó meglátásai, de az, hogy mit a Bodnár Lacinál láttuk, hogy akart szerelni, és így aztán elvitték mellette a labdát, hát miért kell a jobb odavédőt balra átvinni? Hát olyan furcsaságok voltak ezen a meccsen, ami számomra kiismerhetetlen. A legnagyobb helyzet a 91. percben, Lázok rálövi, Neuer hárít, Dzsudzsák meg ellövi. Szép egészséges lövés volt, szép volt a védés is. Ez valahogy így képzelni kell, hogy ebből több lenne egy-egy mérkőzése. Támadók szellemi futballt kell nekünk játszani, én azt gondolom. Na itt a statisztika, hát mindössze 2 lövésünk ment kapura. Szemben a németek 10 ilyen. Sanyi azt mondja, hogy támadó futball kellene játszani, hát ahhoz itt, mint látjuk, minden paraméterben gyengék voltunk, tehát először is ki kell találni egy egységes csapatjátékot, ahol a egyéni posztokban, a csapatrészekben, majd a csapatjátékban tudjuk, hogy mit akarunk, és akkor tudjuk azt mondani, hogy támadó futballt játszunk, amiben egyébként teljesen egyetértek, hát itt lehetett látni a statisztikát, tehát nagyon vérszegények voltunk. És még a tetejében a 9 lövésből 5-öt Dzsudzsák.